A hirdetés és a Sony negyedik generációs Xperia 5-től távol. A szervízcsomag továbbra is sokoldalú. A külseje egyedi marad, és az ár továbbra is magas. Bevezetés. Külső. Doboz. 2022-ben a Sony más módon követte az Xperia telefonok márk negyedik bevezetésével. Mint egy évvel korábban, az év elején az Xperia 1 negyedik a középtávú. Az Xperia 10 negyedikhez és az Xperia 5 negyedik. Kora őszén érkezett, valahol az 1 és a 10 modell között, és ha csomagolás, akkor megtudhatjuk a doboz dobozát és tartalmát. Az Xperia 5 negyedik műanyag nélkül is megérkezik. A vékony doboznak csak a telefonja és néhány papíralapú leírása van. Sem fali adapter, nincs adatkábel, nincs eset, nincs szimtálca nyitótű. A doboz alig vastagabb, mint maga a mobil. Plusz, ez utóbbi nem lenne szükség. A telefon alján található tálca könnyen kinyitható egy nanosimmal és egy microsd-vel. A mobil is pedig az SIMET-t is támogatja. Tehát az a lehetőség, hogy a két telefonszámot egyszerre használja és a tárolás bővítése az Xperia 5 negyedikben szintén a helyzet. A mobil 128 GB-os és 256 GB-os. UFS 3,1. A magyarországi 128 GB-os verzió 449.990 forintra kapható. A RAM egyenletesen 8 GB. A microSD XI támogatás pedig 1 TB-ig terjed. USB-C 3,2 és kézi megnyitó SIM-tálca az Xperia 5 negyedik alján. Plusz, ha az Xperia 5 negyedik megjelenését kell jellemezni, akkor a visszafogott, klasszikus, kompakt, elegáns szavak a leginkább rejlőek. A ház 156x67x 8,2 mm. A keret matt alumínium, a kijelző és a gorilla üveg Victus üveg hátulja. Az utóbbi szintén matt, a keret jobb oldalán a két nyomáspont, amely a kamerák gombját észleli. A középpontban lévő új lenyomat leolvasót beépítették a bekapcsoló gomba, és kissé a hangerő gombok felett. A biometrikus érzékelő, a gyors és pontos tapasztalataim szerint szintén túlterhelt, ezért érdemes bekapcsolni, hogy ne csak az érzékelőt kell megérinteni, hanem a bekapcsoláshoz is nyomja meg a gombot. Különben a helyzetben találhatjuk magunkat. Ez maga a zsebünkből, mert az olvasó túl sok kísérletet érez az érintett bőrön. Gombok a keret jobb oldalán. Plusz. A keret tetején egy mikrofon és egy 3,5 mm-es fejhallgató csatlakozó található, amely nagy felbontású hangon képes hangokat készíteni az eszközből. Hires Audio, 24 bit, 192 kHz. Ami ritkaság, hogy az Asus telefonjai csak lehetnek. Az alábbiakban látható a fent említett kártyatálca. A jobb oldal mellett a 3,2-es USB csatlakozóval, OTG képességekkel, 5 GB-s adatsebességgel és kimeneti videó, megjelenítési port, funkcióval, akár 4K-ig, 60 képkocka, másodperc. A mobil a Sony Alpha kamerákhoz is használható a csatlakozón keresztül, mint külső kijelző. Ebben az évben a 3,5 mm-es fejhallgató csatlakozót nem hagyták ki. Plusz, a hátsó burkolat egyszerű, három kamerával a bal felső sarokban, amelyek minimálisan vannak a házból, de nem annyira, hogy a készüléket egy sík felületre fektetik. A 3.12 MP érzékelő előtt vannak Zeiss lencsék és Zeiss T-csillag bevonat. Nincs lézer kiegészítő érzékelő, csak LED vaku és színérzékelő, amely segíti a kamerákat. Az előd egy periszkópos zoom kamera volt,
amely két gyújtás között válthatott, míg az Xperia 5/4 rögzített 60 mm-es gyújtási távolsággal működik. De a ház helye a Sony kivezeték nélküli töltőtekercset használta. Plusz, a készülék 172 g-nál könnyűnek érzi magát, és a házat nem kell vízzel és porral tartani a ház védelmével. Az Xperia 5/4 egyik kezével kényelmes. Tehát az egyik kezelt felhasználás kényelmes. A ház nagyjából megegyezik az iPhone 13 minivel. De hossza már összhangban van a nem mini iPhone-val. Lásd a képen, ez a távirányítószerű hosszúkás alak használható. Hogy túl magasra kerüljön, hogy egy kézhez juthasson, hogy könnyen elérje a kijelző bal felső sarkát. Xperia 5/4 és iPhone 14 egymás mellett. Plusz. A cikk még nem ért véget. Kérjük, forduljon!